a Csillagvándor család. Rocket Rangers, we crashed and burned across the galaxy, trapped in space, never to return. The Stargazer family, the Stargazer family. Dad's the captain. A főszerepben Johnny Osiris. Who leads our crew? My mom, my sis and me. My name's Johnny. Hiába mondtam, mit csinálj. Nem tehetek róla, romantikus vagyok. És szeretem. Én is Pamela Anderson, de csak közúti ellenőrzésnél látom. Ne viccelj. Komoly? Elengedtem, figyelj. Még egyszer megismétlem. Szállj le meg nem áráról. Na de azt mondtad... Én konkrét fizikai akcióról beszéltem, nem verciklusokról. Kapd el, húzd meg! Facsard ki, jázd meg a kosaras figurát, tedd meg, amire csak vágysz. Aztán, amíg a tusolóban van, lépj le. Ez borzasztó önzőség. Ki kell gyógyulnod, ha végre majd emlék lesz és nem ábránt. Újra a régi leszel. Kosaras figura. Én Steven Tylert bírom, ő Leaf Tylert. Ő azt hitte, hogy Sting gyógyszer, én meg azt, hogy a Smashing Pumpkins egy halloweeni társulat. Ne bújj a korkülönbség mögé. Ha mind a ketten akarjátok, vágjatok bele. Kösz, bölcs tanács a házas barátnőmtől. Hé, ha a természet ellen harcolsz, veszítesz? És ha a szex fantasztikus... A szex nem az. Nem fantasztikus. Hát, még nem az. Úgy értem, még nem. Érted? Buktam a fogadást. Hmm. Oh! 8:47. Képzeld, ott hagytam a tárcámat. Akkor itt hagyod a kaját. Várj egy pillanat. Itt van $5, a többit majd behozom. Tudod? Nem tudom. Ugyan már, mindig ide járok. Nem tudod, hogy ki vagyok? Igen, egy kiöregedett tévésztár. A Marvista központban őröket toboroznak. Tényleg? És azok hordhatnak fegyvert? Tedd szépen a táskába. Na és a kasszatartalmát is. Ó, hölgyem, menjen innen. Hé, maga az, a tévéből. Istenem, Johnny Osiris, a Johnny! Brigás egységek, riasztás a Broadwalkon az élelmiszerboltban. Vettem a BB9-es és a 10-es indul. Vettem 9-es és 10-es. A BB7-es és 8-as már is indul. Vettem 7-8. Hölgyem, kérem! Csak egy autogramot, miért ilyen ideges? Kapjuk el! Nem biztos, de tudod, kire hasonlítom? Ah, az nem lehet. Kizárt! Johnny! Oh! Ah! Pacific Blue. Jim Davidson, Dózsa Zoltán. Paula Tricky, Kis Virág. Dalene Fogel, Götz Anna. Shanna Mochler, Solecki Janka. Jeff Stearns, Markovics Tamás. Amy Hunter Cornelius, Zsigmond Tamara. Mario Lopez, Zámbori Soma. Just another day, oh.
üvegházak. Van valami? Az égvilágon semmit sem találtunk. Johnny Osirisnek nincs se ügynöke, se menedzsere. 5 éve nem fizet adót, nem újította meg a jogsiját sem. Nem fizet TB-t, nincs regisztrálva, a nevén nincs se hitelkártya, se bankszámla. De nem volt Priusza sem. Valóságos Isten volt, ma már csak kísértett. És a családja? Az apja nem híres ember? De az a Mékum Dean nevezető szemét. Ő volt a menedzsere és a Csillagvándor producere. A 70-es években nagyon ment. De még Andin kinyírta. De azelőtt Johnny O. egy... Remek! Johnny O. rajongói klubja. Nem is várjuk, hogy megértsétek. Fiúk vagytok. Jó. Magyarázd el. Emlékszel, hogy a házasság előtt megbeszéltük a sztár kivételeket? De az egy Chicago és ó? Nem, sztár kivételek. Ha lehetőségünk nyílik összejönni egy hírességgel, a hűségesküt átmenetileg felfüggesztjük. Az enyém Cindy Crawford. Selma Hayek. Winona Ryder. Mel Gibson. Ez csak vicc. Johnny O. Ne viccelj. Nem a gyanúsított, hanem a 16 éves sztár. Hey, Hector! Kirakodó vásárt rendezel az utcaimból. Kopd le, Johnny. Ki vagy rúgva? Haver, ki hoz neked csajokat, mi? Kilóg a lakbérrel. 3 havival. Szerinted meddig bírom lerázni a tulajt? Szerinted miért kerestelek fel? Így már jobb. De hajléktalan vagy. Ugyan már. És a drogok, Johnny. Meg a tévé, amibe belelőttél. Tűnj el innen, mielőtt hívom a zsarukat. Ne csináld, Johnny. Ez nem játékpisztoly. Ő az. Jöjjön, drága. Mékon Dean, meg nem arra őrmester, a hölgy Kelly. A fiáról van szó. Lennének szívesek fent megvárni? Tudja, hol van? Most mit csinált? Nem tudjuk, de lehet, hogy fegyveres rablást gyanúsítottja. Új mélységbe süllyed, önmagához képest is. Tudjuk, hogy nem voltak jó kapcsolatban. Ahonnan? 20 éve nem szerepeltünk a sajtóban. Hát, ha hiszi, ha nem. A rajongói vagyunk. Szóval maguk szerint én vagyok a kegyetlen apa, aki személyes nyereségvágyból letaposta saját fiát. Összefoglalva, igen. Értékelem az őszinteségét. Cindy Russellt kérdezzék. Cindy Csillagvándor Russellt? Ő volt a nővére, ugye? Tudtommal még ma is az. Az övé a Venice Grill a sétányon. Csillagvándor Cindy! Ő talán tudja, hol van, ha azt a hidat is fel nem égette. Meglep, hogy Dean útba igazította önöket. Miért keresik Johnny? Lehet, hogy kirabolt egy patikát. Járt ide, amikor kellett neki néhány dolcsi, vagy fedél, de már nem. Tehát az, hogy ön Johnnyval jár, csak a bulvár sajtókacsája? Chris! Mi van? Elnézést, mit beszélek? Maga a nővére. Chris! Elnézést, de ez Csillagvándor Cindy élőben. Ha tudja, hogy hol van, és nem mondja el, akkor a bűntársának számít. Nézzék, ha meglátom, de nekem elhihetik, nem fogom. Telefonálok, jó? Tudja, hol van. Persze, de fog hívni ő Cindy. Russell. Cindy Russell.
Engem is belekevertél. Csak rád akarnak ijeszteni. Sikerült nekik. Tudod, mennyit küszködök én a talpon maradásért? Túl sokat. Ha eladom az új számaimat, akkor... Persze, és ki hallgatja őket? A Rabok a hetes blogban. Johnny, én nem akartam. De, hogy igazad van. Az, hogy engem lecsuknak, nem jelenti, hogy magammal rántalak. Adnál 20 dolcsit. Johnny, nem tudok. Többé nem. Ugyan már, megadom. Kezelésre szorulsz. Elviszlek elvonóra. Még a számlát is fizetem. De a szenvedélyedet nem finanszírozom tovább. Tessék, telefonálj. Kezeket fel, semmi pánik, és ne vesik baja. Az összes narkotikumot, a többit azt tartsa meg. Hé, haver! Van egy kis probléma. Te meg ki vagy? Napok óta figyelem a helyet, úgyhogy nem jöhetsz be csak úgy, hogy... Ne! Figyelj, én nem akarok meghalni, te? Nem érdekel. Te vagy az a csóka a tévéműsorból. Mi is a címe? A Csillagjáró család? Csillagvándor. Úgy van. Iszonyú gagyi volt. Kritizálni könnyű. Szóval, most mit csinálsz? Értem. Hé, pakolj tele. Majd később rendezzük. Mi van? Társulunk? Ja. Vagy megöljük egymást. Jogos. Rajta, gyerünk, pakold! A pénzt is. Mi van? Nem raboltak még ki? Úgy van. Nagyon helyes. Gyerünk! Ah! Ezt most miért kellett? Biztos értesz a témához, nagyfiú. Gyerünk! Ne mozdulj, rendőrség! Központ, lövések a Sentinella és a Calver sarkán. Egy rendőr megsebesült. Vettem, küldöm az erősítést. Rendőrség, ne mozdulj! Lőttél már valaha? Zsarukra nem. Most mondod. A gyanúsítottak északnak tartanak a Calverön. Vettem, PB5-ös. Semmi baj, Bobby, jól vagyok. Istenem. Cori, azt hittem, hogy... Ja, én is. Láttad az arcát? Igen. Johnny jó az. Tessék, itt a kép. Aha, lesz mint csáncsognia a bulvár tévéknek. Itt a haverja. Guglielmo, Steven, súlyos testi sértés. 3-tól 5-ig fegyveres rablás, 7-től 10-ig. Plusz rálőtt a rendőrökre. Van már valami? Körözzük a kocsit meg a két csókát is. Jól vagy? Hát, igen. 7 varrat, egy kis kodein, és semmi vész. Kis hián elvesztetted a karodat. Jól vagyok, Bobby. Menj dolgozni. Hallom, bekaptál egyet a Safety Pro-tól. Nem sokan mondhatják el magukról. Nem Johnny lőtt, hanem a másik. Ó! Hála a jó Istennek. Egészen pontosan, ki is ez a lejárt lemez? Johnny Dean, alias Johnny Osiris. Tudod, Monika, az éneklő dilibogyók egy másik bolygóról, testhez álló űrruhákban. A Mr. Ed után adják, késő éjszaka. Ciki! Hé! Hey. Bocs, de nem értjük. A sztár kivételeket annál inkább. Denzel Washington. Oscar de la Hoya. Őrmester, van egy perced? Tudod, amikor ma életveszélyben voltál, rájöttem, hogy valamit meg kell tennem. Micsodát? Ezt. Itt Robi Rydell az ANN hírcsatornától a két rendőrrel, akik ma lövöldözésbe keveredtek. Igaz, hogy a volt tini bálván Johnny Osiris az egyik gyanúsított? Kapcsolja ki! Nem járulunk hozzá! Én csak tudósítani szeretnék.
Tehetek én arról, hogy bejelentkezéskor a zsaruk épp smaciznak? Ez úgy hangzik, mint egy fenyegetés. Annak is szántam. Miss Rydell, tisztelem a jogait, bár a módszereit kevésbé. Tényleg Johnny O az? Honnan szedte az információt? Van egy vagyonőr barátom. Maga jön. Rendben, de kérek valamit cserébe. Ígérje meg, hogy azt a kazettát nem hozza nyilvánosságra. A szavamat adom. Tehát Johnny O az? Szerintem már tudja a választ. Talált. Folytassák. Megőrzöm a titkukat. Öregem, nagy fogás volt. Csúcs ez az anyag. Folyik a vadászat a hattini bálvány Johnny Osiris után, aki egy rablás és egy lövöldözés első számú gyanúsítottja. Kori McNamara, a kerékpáros egység rendőre megsebesült a tűzharcban. Hallod? Az egyiket elkap. Csend! Nem életveszélyesek. A biztonsági kamera felvételei alapján felismerték a tetteseket. Az egyik Johnny Osiris, a bűntársa pedig egy kétbalkezes bűnöző, akit kétszer ítéltek el fegyveres rablásért, Steve Guglielmo. Ma este a rajongók azon tűnődnek, hogy lesz-e hattyúdala a valaha tehetséges, ám ma a rendőrség által körözött Johnny Osirisnak, aki egy csillagról kapta a nevét. Rocket Rangers, we crashed and burned, lost the galaxy, trapped in space. Látta Johnny O-t? Never to return, a stargazer. Hallottad ezt, kétbalkezes? Ha ő akkora ász, akkor miért nem a stúdióban osztja az észt? Erre válaszolj! Hát nem érted. Híresek leszünk, Johnny O és Steve G. Bács és Sundance. Jó, de őket szitává lőtték, nem? Hagyd már, nagyok leszünk. Hülyének nézel, ha? Végül is te nagy tévésztár vagy. Én meg egy lúzer. Mi akadálya, hogy rám neveld ezt az egészet? Kérdeztem valamit. Tudod, hogy ez mi? Papírszalvéta a némi ketchuppal. Előszerződés. Mi? Előszerződés. Ez igazolja, hogy bármilyen nyereségre teszünk szert, osztozunk. Mindent felezünk. Felezünk? Komolyan? Ha neked megfelel, nekem jó. Megtisztelő. Kérdezhetek valamit? Hogyne. Az a sztár kivétel csak vicc, ugye? Olyan aranyos vagy. Ez a Johnny O szöveg csak szöveg, ugye? Szeretlek, Tészi. Én is. Tudod, Johnny most igen szánnivaló, önmagának a síralmas árnyéka. Úgyhogy átváltok Brad Pittre. Igen? Jenny McCarthy? Haha, ezt kapt ki. Ez mi? Áruházi zene? Nem, ez az a szám, hogy csillagról kapta a nevét. Ez Johnny O? Fúj. El tudod képzelni McNamarát? Tizenévesen, ahogy újra és újra felteszi Johnny O lemezét. Közben ábrándozik, hogy jöjjön el érte és szöktesse el. És boltokat raboljanak ki. Te kiről ábrándoztál? Jockey Ewingról. A Dallasból? Az a fickó helyes volt és ambíciózus, meg a nagyanyját is eladta volna. Még ma is csodálom őt. A te kedvenced ki? Gyere, dolgoznunk kell. Nem. Ki vele? Hát, én csíptem azt a kölyköt a családi ügyekben. Gary Coleman. Jó pofa volt. Nem, gyerekek nem számítanak. Ki volt az, akire buktál? Ha nem árulod el, akkor elhíreztelem, hogy neked tetszett tuti abból a sorozatból. Rendben, győztél. Csácsi? Az a tető a Szép időkből. Nem is volt tető. Klassz volt. Jamie csácsit szereti, Jamie csácsit szereti, csácsi, csácsi! Mehetünk?
Várj. Van számodra valami. Ez micsoda? Albondigas. Mexikói penicillin. Neked csináltam. Nekem csináltad? Ez kedves. Egész éjjel fent voltál. Leskelődtél. Bocs. Remélem fontos. Cory McNamara? Itt Johnny Osiris. Johnny, maga az? Igen, a kapitányságot hívtam, ők kapcsolták. Remélem, nem zavarom. Nem, nem, dehogy, semmi gond. Azért hívom, hogy elnézést kérjek, amiért baja esett. Johnny, hol van? Maga félreérti a helyzetet. Valaki meg akar ölni. Akkor hadd segítsünk. Ezt szeretném. Fel akarom adni magam, de csak magának. Ennyivel tartozom. Ezt értékelem, Johnny, de... A kikötőben várom. Siessen! Adni magát, úgyhogy nem kell erősítés. Jó, de egy helikoptert azért kérek. Egy csomó vért iszi. Ó, remek. Új fejlemények. Megtalálták Johnny Osiris vérrel szennyezett kocsiját. Minden bizonnyal bűncselekmény történt, amelynek a szenvedő alanya ez a bukott sztár, akinek a csillaga valaha oly fényesen ragyogott. Mit keres maga itt? Itt van Cory McNamara, aki tegnap megsebesült. Hogy van, őrmester? Jól vagyok. Köszönöm, hogy kérdezi. Meg kell kérnem, hogy távozzon. Ön Johnny órajongó? A régi Johnnyt szeretem, nem a mait. Hallotta a hadnagyot. A volt rajongó, ma rendőrhölgy, szörnyű kérdésre keresi a választ. Johnny óvajon bevégezte? Robbie Rydell, ENN hírcsatorna. A gyilkosságiak átveszik és kérik a jelentéseidet. Ugyan, Tiszi, nem volt holttest és csak kevés a vér. Tudod, hogy csapda? Tetszik vagy nem, el kell vennem. Hála a híradós Barbie-nak. Ha nem Johnny Osirisről lenne szó, bele is nyugodnál, igaz? Már nem a mi ügyünk, Cory. Akkor meg kié? A médiájé? Johnny apjáé? Nem ő, most egy új tinit futtat. Cory. Johnny Bonnie és Clyde-ot játszik egy leendő bűnözővel, és tudod mit? Valakit meg fognak ölni. Nem akarom, hogy téged. Én meg azt, hogy Johnny-t. Késő van. Menj haza. Vegyél ki pár napot. Ez most parancs? Igen. Sajnálom. Most szeretnék egyedül maradni. Szóval én gondolkodtam kettőnkről. Sokat. És mindig visszatér a régi téma. A rendőrfeleség ügy. Én megfogadtam, hogy sosem kezdek egyenruhással. A postásoknak összetörted a szívét. Most van épp elég bajom. Emellett, amikor csak szeretnénk... Megszólal a hívó, a telefon, vagy kopogtatnak az ajtón. Igen. Ez valamiféle jel. Vagy lehet, hogy mi sem akarjuk. Talán a lelkünk mélyén nem akarunk belevágni. Lehet. De még mélyebben igen. Én igen. Tudod mit? Kezdjük újra, jó? Talán most találkoztunk. Beszéljünk meg egy igazi, romantikus első randit. Rendben? Rendben. Ezt figyeld. Gyújtsunk gyertyát Johnny Oért Venice Park ma este. When you fall asleep at night,
on a star so bright, I will hear you, no matter where you are. I'm named after a star. A sors iróniája, hogy Johnny O-nak a hatósággal való összeütközést követő új népszerűsége egybeesik rejtélyes eltűnésével és valószínűsíthető halálával. Ez Hollywood. Jó estét! Köszönöm, hogy eljöttetek. Cindy Russell vagyok. Azt kérem tőletek, hogy egy percig maradjunk csendben, és fohászkodjunk szegény Johnnyért. Hogy ne legyen baja. Hogy tudja, hogy nekünk fontos, és hogy még reménykedünk, és szeretjük őt. Kapu. Túl sokan vannak, zavargást tör neki. Köszönöm! Köszönöm szépen! Nézzétek! Tudom, hogy egyesek engem keresnek, de ez az egész csak félreértés. Az összes ellenem felhozott vádban ártatlan vagyok. Szeretném elmondani, hogy alig várom, hogy bíróság elé állhassak, és végre tisztázhassam magamat. Mert én csak egy valamit akarok. Nektek énekelni. Most pedig következzék egy régi sláger. Hagyjuk, majd utána kapjuk el. Light a trail across the sky. Up where college gonna die. A régi nótát akarjuk! Régi nótát! Nem kell! Hagyj arra van! Takarodj innen! Ez nagyon gondolja a színpadról! Hé! Hey, engem akartok! Igen, a régit akarjuk! Vegyed, vegyed már! Rendőrség! Rendőrség! Hé! Elég! Holnap reggel 9-kor sajtótájékoztatót tartok az irodám előtt. Egyelőre csak annyit, hogy az ügyfelem ártatlan, a vád félreértés. Uram, ezt tudja bizonyítani? Majd fogom, de az igazi gyanúsított még szabad lábon van, és a rendőrségnek rá kéne koncentrálnia, nem pedig bosszú hadjáratot folytatni. És a kamera felvétele? Los Angelesben egy valamit megtanultunk, hogy a felvételeket lehet hamisítani. Meglátjuk, hogy ez mit jelent. De legalább egy riporternek van sejtése. Ez itt Bobby Cruz, akinek szemmel láthatóan nem tetszett Johnny számának új feldolgozása. Constanza ránk akar ijeszteni. Már 4 panaszt adott be a részleg, és konkrétan ellened. Miért? Talán mert nem hagytam, hogy szétszedjék a védencét? Hatósági túlkapás és visszaélés miatt. Azt állítja, hogy Osiris belekényszerítették a rablásba, és hogy bosszú hadjáratot folytatsz ellene, amiért meglőtte McNamarát. Hát, sikerült új mélységbe süllyednie, az biztos. Várj még. Itt Robbie Ryder az ANN hírtelevíziótól, a két rendőrrel, akik benne voltak a lövöldözésben. Igaz, hogy nem a volt tinisztár Johnny Osiris mondani. Az ügy... Nem is kell. Bobby, férfiként nem várok tőled magyarázatot. Kösz, Tiszi. De rendőrként nézve ez komoly probléma. Nem hagyhatjuk, hogy ez akadályozza a nyomozást. Én azt a hazug riportert szeretném pofán vágni. Constanzának az kapura jönne. Nem, nyugi. Húzd meg magad. Senkivel ne lép kapcsolatba, aki ezen az ügyön dolgozik, pláne nem Corival. És ne nyilatkozz. Rendben? Persze. Érti, amit mondok? Nem kell semmit sem értenem, ezért fizetem. Mivel? Kislemezekkel? Hé, híressé teszem magát, amigo. Comprende? Amigo? Maga elkényeztetett kis hollywoodi nulla. Régen néztem azt a nyavajás kis műsorát, és gagyi volt. Megkapta a lehetőséget, amiért az amerikaiak fele ölni tudna, de eltolta, amigo. Igen, de ha öltek volna és lebuknak, maga megmentette volna őket. Ez volt az első értelmes mondata.
Emellett én már híres vagyok, amigo. Tehát biztos abban, hogy a nehézségei átmenetiek? Az ügyről sajnos nem beszélhetek, de az ügyvédemnek biztos van mondani valója. Akkor beszéljen a terveiről. Felpörögtek az események, megjelent az új CD-m, és egy filmajánlatot is kaptam. Kibékül az édesapjával, Macon Dean-nel. Ebbe inkább most nem mennék bele. Exkluzív interjúnkat látták Johnny Osiris-szal, akinek a jövője Julio Constanza kezében van. Te hülyének nézel! Mire megy ki a játék szupersztár, ha? Constanza az egészet ráveri Steve-re, téged meg Lois Lane majd szépen tisztára mos! Steve, ez taktika. A sztárügyvéd úgyis megment mindkettőnk. Persze. Hókusz-pókusz egyet csettintek és eltűnök. Lazíts már. Tudsz ellenem vallani. Nem hagyhatom, hogy lecsukjanak. Ez a te biztosítékod. Ezt ne feledd, tévés gyerek. És azt se, hogy társak vagyunk. Igen. Ebben beállt némi változás. Milyen változás? Nincs változás. Emlékszel? Látod? Itt a szerződés. Constanza, nem olcsó ám. Meg kell fizetni. Az egyharmadát kéri. Rendben van, de azt a terjészetből kapja. Hidd el, ezt én is próbáltam. Steve, ez egy vászonszalvéta. Bejöhetek? Rossz ötlet. Alig, ha nem igazad van. Minél tovább gondolkozom rajta, ez az egész rossz ötlet. Te most melyikről beszélsz? Arról, ami számít. Te és én. Én is ezen gondolkodtam. Kimondtam. Az érzelmek miatt sebezhetőek vagyunk. Célponttá válunk, és nem a saját hibánkból. Nem, Bobby, ez az én hibám. Én bíztam Robin Rydell-ben. Ha nem ő, akkor valaki más. Ha nem most, majd később. Kori, bármilyen nehéz is ez... Bobby, ne! Kérlek, ne mondd ki! Kérlek! Cruz, igaz, hogy azért támadta meg Johnny Osiris-t, mert ön és McNamara közé akart állni? Ne itt, Robin. Válaszolna a kérdésre? Ne itt, Robin! Ezt adja le a híradóba. Lefogom. Számíthat rá. Ahol mindenki örjön. Van egy japán, japán étterem, és mindenki énekel. Hűha, ismerős ez a hangsúly. Mi az, TC? Csak Bobbyra tartozik. Benne vagy. Nem érted, amit mondok? Nálad ez jelenti azt, hogy egy időre húzd meg magad? A lakásom előtt várt. Csak így tudtam elkerülni, hogy feljelentést tegyen. Én meg azt, hogy megérdemeljem. Kiálltam melletted, Bobby. Hittem benned. Elvesztettem a fejem. Lehet, hogy sokkal többet vesztettél. Én szeretnék segíteni, de te menthetetlen vagy. Irodai munka. Amíg nem szólok, nem kapsz mást. Hagyjuk. Tessék. Csak maga miatt mentem bele. Teregesse csak ki a szennyest, legalább elhelyeznek innen. Ne blöffölj nekem. Jó hírem van. Nincs jó napom, úgyhogy tudja mit? Passzolok. Calloway. Rendőrség, ne mozdulj! Csinálj valami ostobaságot! Jézusom, eltaláltak! Itt a PB3-as, 10-15-ös, azonnal mentőt kérek. Constanza! Julio Constanzát akarom. El se hiszem, hogy még megvan. Meg hát, csak nincs mi meghallgatni. Akkor vedd meg az új CD-t. Inkább nem. Így szeretnék rá emlékezni, amilyen volt.
Azt mondták, hogy elrontotta a siker, de az apja már 13 évesen napi 16 óránál dolgoztatta. Kori, az élet nem habos torta, de a legtöbben ezt azért elfogadtuk. Tudom, de amikor csak ránézek, a 13 éves kölyköt látom, aki mindenkinek örömet akar szerezni, miközben csak szeretetre vágyik. Csodára van szüksége? Sajnálom. Nyilván naív vagyok. Különös frisbee. Repül is? Nővé, a jobb kezemet egyáltalán nem érzem. Köszönöm. A másikat is. Nyiss aki kábor! Tessék! Köszönöm! Köszönjük. Én is! Hello! Johnny, gyere be! Cindy, ugyan? Végre megadhatom a pénzed. Nem mondd, hogy rossz adós vagyok. Jó, maradj csak. Nyújts könnyű célpontot a bűntársadnak. Igen, nyilván nem hallottad. Elkapták, leütették, visszaeső, viszlát. Akkor te nem hallottad. Az ügy mai fejleménye, hogy Johnny Osiris bűntársa, Steve Guglielmo megszökött a Bayview börtönkórházból. Guglielmo szabadlábon van, a hatóságok pedig Osiriszt keresik, akit hétfőn engedtek ki óvadék ellenében. Mind a kettőt keressük. Tényleg keressük? És mennyire? Vicceltem. Csak vicc volt. Minden egység a Santa Riviera Hotelbe. Hármas kód. Johnny Osiriszt el kell fogni. Itt a PB3-as. Tetszik, nem tetszik, jön. A reptére, gyerünk! Igen is, uram! Hé! Maga az a fickó a tévéből! Johnny O! Igen, indítsam! Hogy ne! Már megyünk is! Lehetne gyorsabban! Szia, Pajti! Nyugalom, csak nyugodtan. Majd nyugalom. Én rendben, rendben, vigye a kocsit. Hiányozta? Öregem, de örülök, hogy látlak. Ne mondd. Rendőrség, ne mozduljanak! Dobja el! Dobja el, Steve! Nem kell meghalnia! Itt a PB4-es, mentőt a Marina Hotelhez. Egy sebesült. Vettem PB4-es, küldöm a mentőt. Jól van, Johnny? Jobban, mint ő. Azt hiszem. No. Oh. Gyerünk! Bobbyval 30 napos moratóriumban egyeztünk meg. Bölcs lépés, ne legyen rajtatok nyomás, van időtök. Hallgass a szívedre. Igen, egyelőre társnak jobbak vagyunk, mint párnak, de sosem lehet tudni. Őrmester! Szia! Ajándékot hoztunk. Miért tűnik átverésnek? Ezt nézd meg, ez volt az utolsó. Ó, milyen kedves. Frisbee, ugye? Jó repül.
szóval megengedik? A sheriff régi barátom. Nézd, Johnny. Nagyon viszik az új CD-t. És ha jól viseled magad, zöld lámpát kaphatunk a benti koncerthez. Johnny O. Élőben a rács mögül. Aha. Ez jól hangzik. Igen. Hé, te vagy az. A tévéből, igaz? Rocket Rangers, we crashed and burned, lost the galaxy, trapped in space, never to return, the Stargazer family, the Stargazer family. So